Na szóval, szevasztok srácok, üdvözlök minden kedves nézőt, ebben az üvegcsontos videómnak tehát a legutóbbi törésemnek az elmagyarázása, hogy történt, mi történt, és hogy nagyjából mivel jár egy törés. Ezt azért osztottam két részre, mert nem hiszem, hogy mindenkit érdekel az is videón kívül, hogy most akkor hogy törtem el, mert ez egy törés, kész, elmúlik. Lehet, hogy valakit csak az is videó érdekel, lehet, hogy valakit más. Tehát ezért gondoltam, hogy külön veszem a kettőt, tehát elkezdem mesélni, hogy ez hogy történt. Szép hétfő délután 2 körül, nagy szünetbe szóltam az asszisztensemnek, hogy na gyere, akkor menjünk egy kicsit ki, szelíztesse meg a fejemet, nézzünk körbe, hogy mi van. Ki is megyünk, minden szuper, kint vagyunk, kint körülnézek, rengeteg gyerek futkározik, és utána mondja, hogy kettőt hajtsak, mert ugye ott van egy ilyen leaszfaltozott út, ahol egy ilyen, tehát egy kb. Egy autószélességű út, hogy ott menjek egy kicsit, én hajtsam meg a kerekesszékkel, menjek egy kicsit, mozgassam meg a karjaimat, meg mindent. Jó, mondom, megyek körbe, jövök visszafele, és ugye az út mellett van ilyen kavicsos rész van, és a kavicsok néha, hogy kisöprődnek az útra, és ugye mondtam a kerekesszékemnek felépítése, ezért instabil az egész kerekesszék. Egy nagyobb bacska kavicsba, tehát nem mondom, hogy nagyon-nagyon lassan jöttem, de azt sem mondom, hogy hipergyorsan mentem. Egy normál sebességgel mentem, nagyjából olyan sebességgel, mint amikor egy ember gyalogol. És egy kavicsba megbotlott a kerekesszék, így fordult az egész, kivetett engem, ültem szép magyarán. És akkor éreztem, hogy tehát ez a törés érzés, ez aki tört, az már tudja, és aki még üvegcsonta, az is már biztos, hogy ismeri. Tehát akkor egy ilyen dagadtas, és érzed, hogy a lábad kettőben van a combodban, mit tudom én. Nekem most per pillanat még a bal combom törött el, ahogy ültem, megsérült a vállam is, tehát izomból nem tudom nagyon felemelni. A bal combom kapott egy síngipszet, a vállam meg egyelőre csak pihentetem. És hogy ugye ez az egész után mi szokott történni. Ugye nem voltak a szüleim mellettem, szóltam az asszisztensemnek, hogy jöjjön ide jött, rengetegen körém gyűjtetek, meg sok gyerek körém jött, és ez nagyon jó, meg minden kérdezitek, hogy jó minden, vagy sem, vagy hogy jól vagy-e, segítsünk, ezt mind nagyon köszönöm, de inkább ne gyűjjetek körém, mert sokkal egyszerűbb mindenkinek, tehát nagyon köszönöm, hogy segítettek, meg segítőkészek vagytok, hogy meg mi történt, de inkább ne foglalkozzatok velem, jó? Tehát tisztázzuk le, akik ismernek, meg egy suliba jönnek, azok tudják, hogy ez így van. És utána felhívtam édesanyámat, édesanyám hívta a mentőt. Jött édesapám oda, mert elég közel, tehát közel van a munkahelye. Hát mondjuk nincs épp olyan közel, de oda jött mellém, a sulihoz oda jött. Egyszerre érkeztek a mentősökkel, jött a mentő. Biztos hallottatok már, vagy ha nem hallottatok, akkor van ilyen cucc, amire rá tudok ülni, és azzal tudnak mozgatni. Bevágok ide egy képet, mert nem tudom, hogy másképp hogy írjam le. Arra ráültem, szépen felemeltek a hordágyra, beültettek a mentőbe, kaptam fájdalomcsillapítót, és léptek fel a sürgősségi osztályra. A sürgősségi osztályon vártunk egy órát kb, mert covidosok is voltak ott, meg mások is voltak, akikkel még probléma volt. Utána megröntgeneztek, én azt hittem, hogy itt a vállam is el van törve. Hál' Istennek nem volt. A combom viszont eltört középen, tehát középen tartotta a rút, azért nem fájt annyira. Eltört, akkor máskor mindig úgy történik, hogy begipszelik és hazaküldenek. Ez most egy kicsit másképp volt, mert befektettek minket 4 éjszakára a kórházban. Első nap nem gipszelték be a lábamat, mert valami ilyen ortézisszerű dolgot akartak, hogy az sokkal könnyebb volna. Első nap nem gipszelték be. Második nap megitt az ortézis, lepróbáltuk, nem volt jó. Harmadik nap végre tettek egy síngipszet, olyan szempontból végre, hogy már engedje meg haza. És azt mondták, hogy még egy éjszakát maradjunk bent, hogy ugye amikor törik a láb, akkor, vagy törik bármi, akkor ez bedagad. És mondták, hogy még maradjunk egy éjszakát, hogyha meglazul a gipsz, vagy hogyha leolvad a lábam, és akkor tudjuk még egy kicsit megszorítani, hogy jobb legyen. Aztán ugye már 150 centi körül vagyok én,
és olyan szempont, vagy nem, tehát 150 centi vagyok én, kb. Olyan magas, és hát egy kicsit törpenövésem van, de ugye már a singipszen nem tudok teljesen felülni, mert a singipsz idáig felér, pont ahol a kezem van, idáig felér, és teljesen a lábfejig, és ugye nem tudtam felülni, és így nem tudtam beülni az autóba. Szóval ezért kértünk egy mentőt, az 4. nap végül hazavitt, vagyis hazahozott. Akkor aztán utána alkalmazkodtunk, az orvos azt mondta 3 hét múlva, ami most szerdán lesz, én vasárnap veszem ezt a videót, menjünk vissza, hogy nézzük meg, hogy megforrt-e a lábam, és ha megfort, akkor leveszik a gipszet, és akkor szabad vagyok. Ezt a videót, amikor csinálom, vagyis amikor csináltam, akkor még nem járt le a 3 hét, most már mikor editálom, vagyis vágom, akkor már lejárt a 3 hét. És a vicc az, hogy még mindig kaptam 3 hétre gipszet, tehát 6 hétig van gipsz rajtam. Jelenleg még van 2 hétig rajtam van a gipsz, és utána akkor megint visszamegyünk, és remélhetőleg leveszik a gipszet, mert még a csont még nem volt megforva. Na, tehát ez nagyjából így volt, az a 4 nap, az a kemény 4 nap, vagy 5 nap, az nagyon-nagyon kemény volt, tehát az durva volt nagyon, és tehát azt senkinek nem kívánom. És ezek közül az egész a legrosszabb az, amikor felfektetnek a hordágyra, ugye be vagy takarva, hogy ne fázz, ez mindegy, ez lényegtelen, és fekszel így, nézed a plafont, meg közben visznek, és tudod, hogy nem tudsz semmit csinálni, de ott van benned a gondolat, hogy most mi fog történni. És velem így volt, mikor vittek 3. nap gipszelni, felvittek a műtőbe, mert elaltattak, hogy ne szenvedjek annyit a fájdalom miatt, mert ki volt csavarodva a lábam, és helyre kellett fordítani. És a legrosszabb, amikor tudod, hogy mész, így közben gurul az ágy alattad, és akkor így nem tudsz semmit csinálni, mert nem tudod megfékezni az orvosokat, hogy ne gipszeljenek be, nem is mintha akartam volna, csak hogy benned van a gondolat, hogy akkor most jön a gipszelés, meg hogy elaltatnak, meg minden. Megmondom, én sem voltam a legnyugodtabb állapotomban, aztán végül hál' Istennek eddig minden jól sült el. Szinte, hogy azt kell, hogy mondjam, hogy ez volt az egyik legkönnyebb törésem, olyan szempontból, hogy nem nagyon szenvedtem. Viszont azért tényleg eléggé izgultam ott, amikor, tehát az a 4 nap az durva volt, tehát ezt senkinek nem kívánom. És hát akkor én erre a videóra meg szeretném köszönni a figyelmet, nem tudom, én néztem el jobbra, csak megnéztem, hogy hány percig tart a felvétel. Ha tetszett, mindenképp csapassatok egy lájkot és iratkozzatok fel. És kövessetek be Instán, mert szerdán biztos, hogy ki fogom tenni a sztorit, hogy mi lesz, vagy mi fog történni. Úgyhogy addig is én MT Croft voltam, szevasztok!